Sziasztok, sziasztok, itt Miharu, és folytatjuk a Resident Evil 8. Mi áll fel a haja? Nem baj, ez itt ilyen hajfelállós. Hajfelállós játék lesz. Szóval folytatjuk a Resident Evil 8-nak a... Hanyadik rész? 5-6. rész? Azt hiszem. Én már nem tudom, mert egyben mondtam, hogy egyben elég egyébként sok epizódot próbálok felvenni, amikor éppen szabados vagyok, és van időm játszani, akkor ugye egybe többet veszek föl is ezáltal, ugye nekem már összeolvadnak a részek. Úgyhogy igazából, ja. És... mit akartam? Nagyon izgalmas, nagyon-nagyon-nagyon tetszik. Igazából azért is veszek föl egyrészt, vagy... nem egyrészt, hanem sok részt egyben. Mert a játék, amikor játszok vele, akkor annyira nem megunhatatlan, tehát annyira tetszik, annyira jó, hogy nem tudom abba hagyni. És kíváncsi vagyok a folytatásra, és gyerünk, és hajrá, és... nem tudom nektek megmagyarázni, de így van. Úgyhogy, igen. Úgyhogy bár is egyébként nem fecsérlem tovább a szót, úgy, mint mód, amikor játszottam a számmal, így, vagy az a... hanem... nem kezdem újra, hanem innen folytatom. Chori! Na! És azért csomó mindent itt van. Csomó mindent egyébként meg... meg lehet... helyszínre érkezés, nincs jele sem. Ethan Wintersnek és Rose Wintersnek. Beszélgetés a faluba, több biofegyver támadása. Ethan Winters utoló bizonyítékokra pukkantam. Rose Winters tartózkodási hely ismeretlen, bázis kakítása a templomban. Műleti terv, laboratórium felkutatása, penész minták elemzése, beszélgetés a gyárba. Fasz. Amíg hallom azt a izét. És akkor most már egyébként, legyetek most már, nagyon jó, nagyon jók vagytok, bárki mondta, nagyon köszönöm. Ja, és akkor most már fel tudom húzni ezeket az izéket. Ó, gyerekek. És visszaveszi, nagyon jó. Nagyon szuperek vagytok. Mondom. Nagyon szépen köz... De még ugye itt volt valami. Hallottam a hangját annak a szal... annak a bigyónak. Jön, vissza lehet menni a kastély? Nem. Szegény. Na, tehát azért még vannak dolgok, amit meg kell szerezni. Ott van egy izé.
Ez tök jó. Az igen. Ó, hát itt minden van, hallod? Hát ti zsenik vagytok, halljátok. Így már azért kicsit. Jó. Szuper. És most már oké. Jó, szuper. És... Erre el kéne menni, nem tudok. Úgy kéne... Jaj. Mondom, úgy kéne... Hogy ugye még itt szétnézni, meg ott bent, meg ezeket a izéket. Meg itt. Jó. Akkor most elmegyek egyszerűbb, hogy erre. Ja, ott is ilyen bébi sajtó van. Uh-huh. A magzatos. Erre viszont be volt zárva. És... most már ezt ki lehet nyitni. De én nem akarom őket bántani amúgy. Tudom, hogy lehet belőlük kaját csinálni, de... Az a disznó egyébként... Az előző videóban megtámadott. Tehát, hogy... Nyilván, hogyha ezek is megtámadnak, akkor majd néznek, mint hal a szatyorba. Hogy mi van. De... De én biztos nem bántam ezeket. Nem szeretek állatokat bántani. Érted? Nem azt mondom persze, hogy zé, ten vegetáriánus vagyok, meg mit, meg mi egymás. De... Én ezt már kiízéltem. De azért... Ha kell, nem én ölöm meg, jó? Tehát... Ott viszik az embereket! Vagy az a szárnyas lófi... Ó, te! Most hol vagyok? Itt még van valami emléletleg. Ja, hogy ez. Szuper! És akkor nekem még ide kéne eljutni. Tehát nekem itt ki kéne menni. És... Csóri. Szóval... Ezek még frissek. Most lett elégetve nemrég. Csóró. Hát
Hey! Pusztulj már! Megijedtem. Ja, igen. Itt voltak a csóriék. És akkor... itt még van valami, amit... Éj, micsoda! Itt még van bent valami. De már az a baj se, hogy nem jutok be, nem? Bár nem igazán tudom ezt elképzelni. Mert a játék azért elég erősen segít. De azt, hogyha már így megjártam, akkor így is marad? Vagy... elmegyek itt oldalt. Ott egy kucu. Na támadj meg, jó? Nem bántalak, csak ne támadj meg. Please. Csőbomba. És akkor... nem. Nem tud bemenni sehogy semmi. Húha. Na jó, na ezt, ha valaki tudja, akkor mondja meg, aztán majd visszajövök később. Mert ez most tök idegy itten, itt... ahhoz, hogy arra tudok elmenni. Nem tudok. De, na mindegy. Jó, hát... Nem, hát ennyi, kész, kalap, kabát. Ő se kavics. Jó van. Mondom, kucut se akartam az előző részben mennyi fantani, de megtámadott, szóval megijedtem. Jó, hát akkor ezt valaki megmondja nekem, azt annak örülni fogok, akkor lemegyek ide. A tyúkokon keresztül. Menjünk a magasfőbe. Hol vagytok, tyúkok? Hellosztok, tyúkok. Nem bántalak. Nekem nem értek meg annyit. Hidd el, hogy meghülyelt ideket. Nem ti vagytok az első számú célpont. Ja, nem tudtam volna végig menni, meg ott se. Akkor itt körbe kell mennem. Egész odáig, ahol a kecskék vannak. Ja, meg ott van egy izé, egy ilyen kút. Meg ezt is... jó, oké. Akkor... ja, nem tudok arra menni. Most nem már... ezt felhúztam. Jó. Jó, a körbe... bocsánat, hogy most itt ezzel szenvedünk. De ez mi? Thank you.
Ezt hogy kéne kinyitni? Na, ezt is valaki léci mondja meg. Mert... ez is eszembe volt zárva. Igen. Jó, de itt bent van valami. Amit nem vettem észre, nem? De ezt kinyitottam. Igen, és akkor itt mit nem vettem észre? Amúgy. Mert itt még van valami, de mi? De mi? Igen, ez volt az olyan, amit nem tudok. Amihez segítség kell. De majd úgyis gondolom, majd megírjátok. Halványlag gőzöm sincs. Mindegy, és akkor... merre kéne menni? Le van zárva. Erre is le van zárva, akkor erre. Be. Igen, ez itt a pusztulat kecskék. És akkor... ja, igen. De nem tudok még bemenni, mert kell hozzá valami. Ami nekem nincs meg. És az ott van, ott lesz benne. Jó, hát akkor... Nem lehet mi? Miért is lehetne felmászni másik helyen? Jó, hát... ezek a kecskefék nagyon jók. Workshop. Aha. És akkor itt is lesz valami, azért itt szétnézünk még. Nem. Micsoda kukájuk van, hallod? Ide hogy jön be a kukás autó amúgy, tehát hogy... itt rogyogott a cucc. Könnyen feltörhető zár.
De, és hol van a... Vagy már ez el van fogyva, és akkor nem kell másikat. El van akkor. Hogy kéne oda átmenni? De itt volt a kucu, amitől infarktust kaptam. Tolvajkulcs, így van. Igen. Juhú! Oké, és akkor most az is így kész. Ide nem tudok bemenni. Úgyhogy... nem tudom, mit kéne csinálni. Ha valaki tudja, akkor mondja meg, vagy azt is nyugodtan, hogyha már elcsesztem. Akkor itt ő van, meg itt ő. Ez ott ugye le van zárva. És nem is tudok szerintem átmenni. Óváros keleti ré... Város? Az hol város? Az egy... semmi. Na mindegy, jó, hát akkor... jó. Jól van. Na, jó van. Jó. Csak át lehet menni ide még. Az kiderül, hogy nem. Jó. Az ott a ház. Ott már, itt már jártam. Itt tört. Húztak csőbe, és az már, az be van zárva. Oda nem tudok már visszamenni ide. Az nagy baj. Mert akkor ezek szerint oda sem. Mert itt viszont... itt meg volt nézve, és akkor aha, hát... igen, szívás. Jó, hát akkor... hát ha a későbbiekben már meg fog engedni a játék. Jó, hát akkor most az lesz a terv, mert arra nem tudok menni, ez le van zárva. A terv az lesz, hogy megyünk fölfelé. Ezt majd kiderül, hogy tudunk valamit csinálni, vagy nem. És... nagyon tökéletes. Mivel ezt valamivel lehet majd kombinálni. Meg ezt is. Elmentjük. Well then, feel free to peruse.
to hunger is to be alive. Fúj. Ezt még nem adjuk el. Mert ó, hogy kombináltam, milyen sokat ér. Jó. Ilyen sok pénzt ki kéne baszni. Na mindegy. Mennyi? Na, muszáj lesz a sotit. Fejleszteni, mert... Securing goods is more important than anything. Anything, my friend. Aha! Aha. Hát. Pay me no mind. Túl drága nekem ez a tyúk most. Till next we meet. Kezdjük, gyerekek, kezdjük. Mindent átnéztünk. Úgyhogy... Mi ez? Jó. Gyűlölöm a babákat. Oké, okay, jó. De miért kell ezt csinálni? Szegények temetője, hát ez mennyi haza. Megnézzük, mi van föl. Megnézzük, hogy micsoda. Nem tudok visszamenni. Tudod, kivel szórakozol te? Meg anyádat, azt.
Itt megvettem azt, amit akartam? Egyébként, most utána mentettem el, vagy nem? Ja, nem, igen. Ezt meg se fogom venni. Vagy utána mentettél? De hát ezt mindent felszerkesztettem. Vagy... Ja, itt még nem adtam el a dolgokat. Aha. Now to spend like kings. One moment, please. I'm skilled at all sorts of weapons modifications, and will do them for a small fee. Ezt nem vesszük meg, mert nagyon sokba kerül. Ez így jó, mert legalább nem... Figyeljetek, hát... 15 lőszer... Jól van. Tú, ez így nagyon sok. Hát, ez muszáj lesz egy idő után. Jó. Good day then. Na, rámentettünk, na most. Nekünk ez már nem fog problémát okozni. Na, gyerünk már. Jó. Igen. Na, erre nem tudtunk eljönni, mert lezárta az utat. Ja, hogy nincs itt semmi. Ja, jó van akkor. Most csak azért megyek még egyszer föl, hát ha nem vettem valamit észre. De hogy a Ricsi... Azt akarom, a Ricsik recsek, de nem, ilyen szó nincsen, hogy Ricsik, de nekem állam most van. Jó, és azért kezdtük újra. Jó van, ügyes vagyok. Ahogy rámegyek szerintem a hídra. Na mindegy. Nem piszka. Csak nem szakadt le, jó van. Ügyesek vagyunk. Jól van. Na! What? Kezdődik! Ethan, come with me. There's something I have to tell you. Mia? What's going on? Elővenném azt a fegyvert a helyünkben. Rose feels different. Ethan, you have to fix her. What the hell is this? Okay. Everyone leaves me. Even Rose. I don't want to be alone. This can't be real. Azért milyen jól néz ki? Vagy nem most, mert szét van cseszve az egész, de... Ó, jaj, úristen, Jesus, gyere le. Jaj, de nem akarom én eztet.
Akarom én? Nem, nem, nem akarom. Ó, nem is, te valami ott van a síron, azt le kellene szedni. Igen, elment az összed, igen, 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 igen. De nem, ne aggódj. Nem, semmi pánik. Ja, hogy-e? Ez mitől ilyen fényes itt minden? Ki van leddelve? Ki van leddel világítva? Micsoda? Add át az emlékeidet. Mi? Hát milyen kulcs kéne ide, he? Jó, Istenem. What's going on? Átadtam az emlékeimet. Ó, nem Isten. Én nem akarom ezt. Én nem akarom eztet. Nem akarom ezt. Nagyon nem akarom. Azt a... De menő! Nem látni semmit, de... Amúgy lehet látni egy kicsit. De amúgy, amúgy... Menő? Na! Beneviento ház. Ja, Istenem, nem akarom. Megint a házakban vagyok. Nem akarok házakat. Amúgy tök jó az egész. Na mindegy. Egyébként. Ha be kell menni. Megint egy ház. Ki is lehet menni? Jól van, helyes. Előtér, aha. Hallod, miben van az a cserép? Jól, akkor. Ó, ott van az a... de jó. Jó van, persze.
Már rosszul hangzik az egész. Egyébként... De nem értem, vannak ilyen tök szép épületek. És egyszerűen... el van hanyagolva. És nem értem, hogy miért. Gyönyörű egyszerűen ez is. Jó, hát ő nem, de... És így nem is jelenem. Nem értem. Itt van még itt valami, de mi? Hol? És így amúgy hiába ilyen régies, meg mit tudom én. Szerintem tök jól néz ki. Így a... az egész hangulata, a ház, hogy itt van egyébként a izé, mert csak így karban kéne tartani, érted? Tehát nem átmenni ilyen retekbe. Na, anyád, a szórakozzá. Ugye visszamegyünk, csak... itt mit nem vettem észre? Nézelődök egyébként, hát ha egy kő van itt eldugva. És csak azt nem vettem észre, vagy nem tudom. Az emeleten nem lehet. Itt fönt, mert akkor írná, itt is piros lenne, nem? Itt lent nem vettem észre valamit, de mit? És ez már lentnek számít, aha. Jó, hát... És? És mi az? Őszintén. Nem tudom, srácok. Nem érdekel, majd megkeressük. Nem ezt akartam. De mi az, amit nem vettem észre? Hát megőrülök. És mi megy ilyen lassan?
Az a baj, hogyha fontos dolog, ami cucc, ami lőszer, vagy valami ilyesmi, ami kell a vagy meg tudjam ölni ezeket a genyókat, nem tudom mi lesz itt egyébként. De mindig így kezdődik, hogy nincsen semmi. Aha. Aztán mégis kiderül, hogy de van. Úgyis hívnak telefonon egy másodperc. Na. Tehát. Jó, hát úgy döntöttem, hogy letojom. Aztán majd visszajövünk. Csak olyan lassan fut, vagy én nem tudom. Eddig is ilyen lassan futott? Konkrétan olyan lassan fut, hogy... mint hogyha... nem tudom nektek mondani, mint hogyha... nem tudom, ilyen... ilyen... hadd ne mondjam ki. Így szebbet mondok, mint öreganyám télen, olyan gyors. Tényleg, hát ez ilyen kocogó bajnok. Oh. Na igen, itt mozizunk. Egyvidegi növények... alkohol. Aha. Jó van. Aha. Benne is van a kulcs. Penészes gyümölcs, ez nagyon kell. Na. Akkor nem. Ez itt zárva. Aha. És sincs semmi. De van egy kis zöld virágjuk. Jó, van a kó. Hűha. Ó! Oh. Az összes fegyverem eltűnt. Aha. Aha. Kis zsebtolvaj, érted? Ó, ne. Hát, ez nagyon jó. Nem mondod. Jó, hát akkor itt maradtunk. Fegyverek nélkül. Hát, egyértelmű. Oké, zárva van. Ez ott Mia. Ez ez a doll of Mia? Csodálatos. Oké. Okay. Lábat vizsgálunk. És mit kell csinálni? Ja. Oh! Felhúzó kulcs. Aha, jó, jó. Igen. Gyűrű. Véres gyűrű. Ez nagyon jó. Le kell vele vághatod. Ja.
Ajajajajaj. Hát ez oké. Atya úristen. Ez egy hollós. Eszközre a kiszedéséhez. Milyen eszközre? Ecset. Csak ecsetek vannak. Jó van. Jó, van egy ilyenem, addig ez jó. Tudok ide jönni. Ó, ez rosszat jelent. Ne, nagyon rosszat jelent. Ah. Oké. Ki kell szedni vadon a szájával azt a valamit. Ez még nem tudjuk, hogy mi van. Ja, jó. Amit fel kell húzni. Ez a kulcs. Aha, jó. Ja. Fájdalmas lesz, én már most előre megmondom neked. Az anyádat. Why is this here? Mm-hmm. Nem mondja. Ja, értem, aha.
Nem lesz jó még. Majdnem. Nem, még nem jó, mert az a rész nem jó. Ott még nem úgy, nem egyforma a csík. Így. Így jó, itt egyforma itt ez a csík. És... szerintem, na, így egyforma mindenhol. Most már jónak kéne lennie. Én félek. De most mit izgul egyébként? Csak a szekrényben van. Klaustrofóbiája van. Itt van valami. Egy emlék étenden töltött időmről, ez az ezen a dobozban, többi már nem játszik le semmit. Dehogy nem. Egyébként gyűlölöm ezeket a házakat. De nagyon! A szívem majdnem ketté ugrott. Francba. És akkor most keresni kéne, és akkor így mit csináljak ezzel a filmszalaggal, valaminek le kéne játszani. Oh!
Vissza kell menni a filmszalagos izébe. Azt hiszem, mit sem mondták. Ja, és akkor ezt találtam még meg. Hát, igen. Oké. Meg ez a szimbólum volt, és ott még lesz valami, amit bele kell majd rakni. Oké. Eddig jó? Eddig. Anyádat. Aj, most miért? Rose a legjobb barátja az egész világon. Nagyon szereti ezt a mesét, a világon a legfontosabb dolog számunkra. A nagy nászajándék, annak bizonyíték, hogy Ethan örökké szeret engem. Hogy micsoda? És itt mi a rejtvény? Kiválasztom. Jó, akkor mi a sorrend? Ez itt Rose legjobb barátja az egész világon. Ja! Vagy aha. Rose legjobb barátja. Ez a Maci. Nagyon szereti ezt a mesét. Ajajaj, mi? Ezt a mesét. A világ legfontosabb dolog számunkra. Az a gyerek. A nagyi nászajándéka, és bizony, ki szeret engem. Oké. Okay. Nagyi nászajándéka, és ez. Igen? Ó, a körből a kislány. Ó, a körből a kislány. Ó, nem a körből a kislány. De még lehetne. Mi van? Még egy ilyen. Izé. Értem. Ja, a túlszoros köt... Ja. Jézus Isten. Na, hogy már ne tudjunk megizélni egy... izét. Ki hinné? Anyádat hívogast. Hello. Please, Ethan, listen to me. I didn't want to keep it from you. Mia? I didn't want to lose you again. I didn't want to destroy this family. Mia, what are you talking about? I love you both so much. I had to do it.
most rábassza a telefont. Mi? Csókolom. Csókolom. Szívinfarktus érdekel? Érdekel? Csókolom. Csókolom, szívinfarktus érdekel, érdekel, szívinfarktus? Nekem már van. Kettő is. Atya úristen. Most meg kell nyitnom a titkót. Nem. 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 Mi történt? Akkor semmi se. Értem. Nagyon fasza. Itt még el lehet menteni. Jó van. Itt még minden happy day. Én ezt már most nem szeretem. Jó napot! Kívánok! Jaj, de jó nekem! Isten, szívinfarktus, jó napot érdekel, érdekel? Jó napot, jaj! Jó napot kívánok! Jó Isten! Na tehát, tehát. Megszakító szekrény, oda kéne visszamenni. Hajvágó oló régi, de még használható. Egy gyűrűje. Értem. Why?
Mi a... Hát persze. Minden rendben lesz. Az Isten történt. Itt. Te Úristen. Jó. Szerintem. Itt fogom folytatni a következő epizódot. Tudom, egy kicsit elnyúlt az eleje. Gondolok arra, hogy... Szóval, gondolok arra, hogy bejártam még a falut, és összeszedtem a cuccokat. Egyébként, hogyha van róla információtok, hogy a cuccoknak azok a részei, azok hogyan lehetne őket megszerezni, úgy, amik még ugye pirosak, akkor az ötleteket nyugodtan várom, és ugye jöhetnek is. Illetve ez a ház már megint kezd fejlegesíteni. Mert mindig ez van, hogy mindig be kell jönni egy nyomvat házba, mindig a házzal van probléma, fel kell gyújtani az egészet, azt megvan oldva. De erre soha senki nem gondol. Meg azt hiszem egyébként a játékokban általában, hogyha mondjuk nyílt világú, és oda lehet menni, hova akarsz, nem rosszak ezek a cső típusú játékok, ezek a félig nyitottak, tehát viszont kicsit logikátlan nekem az emberi dolgok, hogy tegyük fel, ott egy, mit tudom én, egy folyó, egy alig mély valami, és nem lehet átmenni a túloldalra, hanem meg kell találnod, nem tudom a micsodát, hogy átmenj oda, mert hogy izé még XY. Hát kit érdekel, csókolom, átgázolok, azt már itt se vagyok. Értitek, mire akarok ezzel célozni, amit mondtam egyébként különböző részekben, más részben is, hogy öcsém, hát most tegyük fel, most váljátok. Nem látjátok. Na látok. Szóval, ott van az izé, nem lehet bemenni, nem zárva az ajtó. Senkit nem érdekel, hogy zárva az ajtó, átkurom az üveget, azt megvan oldva. Ha fogok egy széket, azt ott csapatom át a izé dolgokat, figyelj itt, fogom ezt a széket, azt átküldöm ezen a üvegajtón, vagy ablakon. Senkit nem érdekel, érted? Senkit nem érdekel, hogy mi a helyzet. Én ezt csinálnám, de hát ez én vagyok, de mindegy. Na! Mindegy, nagyon szépen köszönöm egyébként a figyelmet, meg hogy itt voltatok, és hogy megnéztétek. Találkozunk következő héten, és folytatjuk egyébként ezzel a baba, szerintem ilyen babás, házas lófittyel. És igazából nagyjából ennyi, úgyhogy felkészülök, hogy mi ez a gyerek sírásos valami. Úgyhogy... Úgyhogy találkozunk következő hét péntekén, úgyhogy addig is jók legyetek, és köszönök mindent még egyszer, és a figyelmet is, meg a végignézést. Sziasztok!